Itt a tavasz, dagad a... vagyis inkább viszket a tenyér. Lassan kezdjük a gyökeresztetést. Itt az idő. Bemutatom a penicska metódust, a kőzetgyapotos gyökeresztetést. Nálam hogy sikerült. Tartsatok velem! Sziasztok! Február vége van, egy szombati nap. Sajnos nem sok időm volt mostanában videót készíteni, de hát mindenkinek már viszket a tenyere, itt a gyökeresztetés ideje. Én is kipróbáltam a penicska metódust, a kőzetgyapotos gyökeresztetést. Tényleg annyira jó módszere? Hát el kell mondanom, eddig nagyon jók a tapasztalataim. Egyszerű, nem kell vele sokat foglalkozni, csak beledugdostam a vesszőket, beáztattam, és eltelt egy hónap, és kijöttek a gyökerek. Tehát beszéljünk is egy picit erről a gyökeresztetésről. Sokan kérdezik, milyen vesszőket gyökeresztessünk, hány rügyeseket, őszi, tavaszi metszésből. El kell mondanom, szerintem talán az őszi egy picit jobb, összes mikroelem, makroelem el van tárolva a vesszőbe, készül a téli hibernált időszakra. Nagyon jók az őszi szedésű vesszők. Ha nincs más lehetőségünk, lehet tavaszi is, ebbe a szép meleg időbe. Már nagyon indulás határon vannak a szőlők. Aki ilyenkor metszi le gyökeresztetéshez, lehet, hogy hamarabb ki fog pattanni a hajtás, és nehezen fog megindulni a gyökér. Ha őszi vesszőt használunk, mindenképp nézzük meg, hogy érette, keménye, ropogóse. Nem beért, hajló, zöld vesszőket nem fogunk tudni gyökeresztetni. A tárolás is fontos, 3-5 fokon hűtőszekrénybe, vagy pincébe, vízóraknába, betekerve jó nejlomba. Én idén úgy tároltam, hogy betekertem nejlonzacskóba, beleraktam a magas ágyásba, jó sok homokot, földet raktam rá, néha megnéztem, és egyelőre így még jónak tűnik, zöld az összes. Télen a magas ágyás nem sok mindenre való, de a szőlőcsemetéket és a vesszőket igazán jó lehet benne tárolni. Öntöttem rá egy kis homokot a tetejére, elkevertem a földdel, és ebbe vannak a kis csemeték oltványok, és az oltani való vesszők is, megmutatom. Oltani való vesszők pedig itt vannak eldugdosva zacskóba. Tessék. Strawberry, eper, mangó, ezek a különleges ízűfajták. Ez a karamellfajta, banzai. Különleges vesszők itt vannak nekem a föld alatt. Ha már melegszik az idő, akkor majd átkerülnek a hűtőbe oltásig, de egyelőre jobbnak bizonyul ez a módszer, mint hogy a hűtőbe tárolgassam. Ott mindig kiszárad. Így biztosabb. Fontos dolog, nézzük meg, hogy zöld a vessző. Vágjuk meg metszóllóval, nézzük meg. Szép zöld a felület, van súlya is, érződik, hogy nem egy kiszáradt gaj, akkor valószínű sikerülni fog a gyökeresztetés. Legalábbis a vessző jó. Én a vesszőket beáztattam egy napra, sima esővízbe, vagy ásványvízbe, esetleg a nem klóros a csapvíz, az is jó. Most gyorsan meg is vágom az alját, megnézzük, hogy tényleg éle zöld a vessző. Ez amúgy egy cotton candy, battacukorízű szőlő. És látható, hogy ez élő. Teljesen szép zöld, nem egy kiszáradt vessző. A szép zöld vesszőt sokan megkarcolgatják, meg lehet igazából, ha nagy mennyiséget gyökeresztetünk, úgyse lesz rá időnk, meg lehet karcolni, főleg ha csak 10-20 vesszőt gyökeresztettük magunknak. A nagy mennyiségbe nem fogjuk itt karcolgatni, akkor valószínű leszúrjuk bakhátba, vagy föld alá dugjuk fejen állva, és a nap melegétől ki fog gyökerezni az alja,
amit majd később megfordítunk és úgy ültetünk el, az is egy jó hagyományos módszer. Na hát, de a penicska módszert nézzük most meg. Az alsó rügynél elvágott, bekarcolt vesszőket, esetleg gyökeresztető hormonba is márthatjuk, Clonex, Radix, de ne használjuk töményen, inkább egy kicsit hígítsuk, mert nagyon nagy kallusz képződik, szétrepeszti az egész venyigét, nehezebben fog kijönni a gyökér, hogyha nagyon töményen belemártjuk a Clonexba, Radixba abba bele lehet. Én egy egyszerű ilyen kis tálcát használtam, 1 hónappal ezelőtt raktam bele ezeket a vesszőket, na de nem mindet, a kismis zolocét, nagyon finom, egyedi karamell, muskotáj, mag nélküli fajta, azt egy pár napja raktam bele, az már éles lesz, de a Picasso ecsetét, a Picasso fajtát, azt csak tesztnek raktam bele ebbe a gyapotba. Itt van ez a jó kis agrokőzetgyapot, nagyon jó tartja a nedvességet. Aki szeretne ilyet, rá kell keresni, hogy kőzetgyapot gyökeresztetéshez, vagy növénynevelő kocka. Biztos, hogy fog találni az interneten. Egyszerűen csak vágjuk le a nekünk megfelelő méretet. Szerintem ez a 7-8 centiszer 7-8 centi a legideálisabb. Nem kell nagyon pici. Ebből mondjuk 2 készítek. Ha le van vágva, áztassuk be. Ezt a 2 vesszőt ki is veszem. Ők lesznek majd a tesztalanyok. Fogjuk szépen, belemártjuk a vízbe. Jó átázik, nagyon jó tartja a nedvességet. Átáztatott kőzetgyapotot egy olyan edénybe tesszük, aminek az aljára vagy agyaggolyócskát, vagy valami kőzetet, ami egyszerűen felfogja a vizet. Én egy ilyen kertészetbe kapható kis apró kavicsot szórtam. Lényeg, hogy a tálka alján ne álljon a víz, ha kijönnek a gyökerek, ne rohadjon el. Belehelyezzük, ide még fér 2, belehelyezzük a kis tálkába gyapott kockánkat, és egyszerűen megvágott résszel lefele, közepébe beleszúrjuk. Lehet gyökeresztetni 2 rügyes, 3 rügyes, sőt még 1 rügyes vesszőt is. Kis cotton candy, ratatouille fajta. Fontos, hogy a rügyek azért felfele nézzenek, azt nézzük meg, ne fejjel lefelé szúrjuk be. Ennyi az egész, nem egy ördöngősség. 1 hónappal ezelőtt berakott vesszőkkel mi is a helyzet. Én már innen látom, hogy nagyon jó kezdenek jönni a gyökerek, de meg is fogom mutatni. Oda néz. Ez szerintem önmagáé beszél. Kín vannak a gyökerek. Semmit nem kell vele csinálni. 30 napig így belerakjuk, hetente egyszer megnézzük, ha esetleg száraznak érezzük, picit meglocsoljuk a tetejét, de nem kell túlzottan locsolgatni, mert nagyon jó tartja a nedvességet ez az anyag. Ezt a gyökér hosszúságot már meg se kell várni, ennél hamarabb. Ha éppen meglátjuk a gyökér végét, már konténerezhetjük is, rakhatjuk földbe. Én ezt csak a bemutató miatt vártam meg. Kérdés, hogy milyen földbe ültessük, de a túl savas, lúgos közeg nem annyira jól szőlőnek, úgyhogy ne tiszta tőzegbe ültessük, inkább 50% tőzeg, 50% fekete föld. Lényeg, hogy azért lágy, levegős, lehet bele perlitet is tenni. Minél jobban terjedjen a gyökér, és a víz ne pangjon benne, nem annyira szereti a szőlő gyökere. Én tettem bele egy kis egyszerű palántaföldet, nagyon jó kis laza anyag. Egyszerűen fogjuk, és sajnos túl nagyok már gyökerek,
reméljük nem fog letörni. Egyszerűen gyapotostól, nem kell róla leszedni, egyszerűen gyapotostól belerakjuk, feltöltjük a maradékot palántafölddel. És ennyi az egész, el is van ültetve. Ültethetjük fél literes pohárba, másfél literes vizes flakon. Csak vágjuk ki az alját, bármilyen kis edénynek, ne pangjon benne a víz. Fogjuk, beletesszük. Nagyon szép gyökere van. Beletesszük, mehet a palántaföldre. Kijött a hajtás, ez mekkora probléma? Ha már kinn vannak a gyökerek, akkor nem probléma. Viszont túl korán nem érdemes elkezdeni a gyökeresztetést, mert kell a szőlőnek a fény, ha szobába csináljuk, csak nyúlik. Esetleg vehetünk ilyen növénynevelő lámpát, alátenni, világítgatni, de hát valahogy májusig ki kell nevelnünk, ki kell húznunk, hogy életbe maradjon. Ha azért készítünk csemetéket, mert szeretnénk a végleges helyére a kertbe ültetni, akkor ráérünk szerintem március legvégén elkezdeni a gyökeresztetést, április végére kész lesznek a konténeresek, és lassan ültethetjük ki. Ha viszont barátoknak konténeres szőlőt szeretnénk készíteni, akkor el lehet kezdeni már március elején, április elejére kijönnek a gyökerek, elkonténerezzük, és amikor ültetni lehet májusra, már szép, jó erős zöld hajtása is lesz. Jó fog kinézni, ha valakinek odaadjuk, csak kiássa a helyét, és lehet is ültetni. Úgyhogy itt az ideális időpont, lassan március eleje, kezdhetjük a gyökeresztetést. Kell melegíteni az alját? Persze, biztos, hogy gyorsabban kigyökerezik, de a Penicska azt ajánlotta, ő nem melegíti, egyszerűen 23-24 fokba a szobába berakja, nem lesz olyan kényes a szőlő, hirtelen átkerül majd a hűvösebb közegbe, így ugyanolyan hőmérsékletű földbe rakjuk, mint amilyenbe kigyökerezett. Lehet, hogy tovább tart, de nem lesz olyan kényes. Hogy kell locsolni? Túlzottan nem kell locsolni, mert nem szereti a szőlő a nagyon nedves, mocsaras közeget, de azért, ha látjuk, hogy kezd már kókadozni a hajtás, akkor egy fél deci vizet lehet neki adni, de amúgy csak másfél-két hetente kell ráönteni. Nem baj, ha nagyon száraz a teteje, alul az még azért vizes, de nem szabad túlöntözni, mert elkezd feketedni a levél, végén leszárad a hajtás, és nem tudjuk, hogy mi van. Kihúzzuk, barna, elfonnyat, elrohadt gyökereket fogunk találni. Szerintem ez az egyik legjobb gyökeresztetési módszer, most ha magunknak készítünk, nem túl sok csemetét, elég jó a siker százalék. De aki kíváncsi, a másik videómban, a tavalyiban megnézheti, hogy kell vízbe, hogy kell tőzekkorongba, hogy kell úsztatva gyökeresztetni. Most idén a Penicska féle kőzet gyapot a sláger nálam, úgyhogy ezt próbálgatom. Túl hosszú a hajtás, és nem jött ki a gyökér. Megoldás lehet, hogy egyszerűen csak visszacsípjük a hajtást, picit megállítjuk a növekedést, hát ha kijönnek a gyökerek, és utána egy hónajhajtás fog megindulni, úgy fog tovább növekedni a szőlő. Gyorsan bemutattam ezt a kis módszert, nagyon jó, én így gyökeresztetek idén, Cotton Candy, Picasso, Kismis Zoloce, és ezek vannak benn, de hát majd van azért egy-két érdekesebb venyigém, azt ki fogom magamnak gyökeresztetni. Hogy mi lesz a sorsa a Picasso csemetéknek, majd lehet felrakom a Facebook csoportomba, csemegeszőlő függők, érdemes rákeresni és csatlakozni, nagyon jó kis csoport. Na, hát ennyit a gyökeresztetésről, menjünk is haza, meg kész az ebéd, nem minden a szőlő, kell a gyomrunkra is gondolni. Akinek tetszett a videó, nyomjon egy lájkot, iratkozzon fel a csatornámra, nagyon sokat segít nekem, sziasztok!